Lukács Judit Hangtalan búcsú című verse Török Tünde hangján. Ott állt a hídnak másik oldalán, rajta a rég megszokott kockássál. Leföljárkált, az óráját nézte, közben azt a kis utat fürkészte. Engem várt, ki tudja, hogy mióta ácsorgott ott magában tipródva. Én őt néztem, ő nem látott engem. Fáztam, belül remegett a lelkem. Repültem volna, de nem tehettem. Maradjak veszteg, mondta az eszem. Úgyis elmegy, ha már hiába vár. Egy ajtó bezárul, kattan a zár. Ez butaság, gondoltam. Menj oda, hiszen ott van szívednek otthona. De valami mindig visszatartott, mint cellarácsa a bezárt rabot. Remegtem, és a könnyeim folytak. Ő ott állt, és engem húztak, toltak. Lassan felnézett, tán a szemembe, aztán elrévett a végtelenbe. Tétován lépett előre egyet, majd lemondóan, búsan legyintett, elindult lassan, görnyedve válla. Ma oszlott szét dédelgetett vágya. Összehúzta magát, ment az úton. Hátra nem nézett, túl volt a múlton. Néztem, amíg el nem tűnt a ködben. Egy nagy szerelmet hagyott mögöttem. Nem tudtam azt, hogy többet nem látom. Szertefosztott egy kötszerű álom, egy beteljesületlen szerelem, mely gyötörte testem, törte lelkem. Sok-sok év telt el már így azóta. Nem is hallottam semmit sem róla. Mindig marad nyoma a szívemben. Porba hullott szerelem hitemben.